Draszter, utánok élben Káldi Peti és Erdős Csabi. Előtte még Kofi 3-as döntő az első helyért. Radis P.D. Gabi az 1.9-es Turbo 12-es golffal összkerékkel, majd pedig Csolti Ádám SK Próbálkon Kucineiben. Tehát Profi 3-as kategória első helyért vagy a küzdelem P.D. Gabi versus Csolti Ádám. Meg tudja csípni a kettes golffal. Egyértelműen Ádi volt a gyorsabb, 10-1 az idő. Jó, szép volt. Jöjjenek a Káldiék? Akkor P7 döntőre ugrunk. Kittiket.